Sok van, mit csodálatos, de az embernél nincs semmi csodálatosabb. Sok van, mit csodálatos, de az embernél nincs semmi csodálatosabb. Sok van, mit csodálatos, de az embernél nincs semmi csodálatosabb. Kezétől estek el, ma éjjel Arkusz harci nép elvonult. És azóta semmit sem tudok, mi engemet boldoggá tenne, vagy mélyebbre sújtana. Mindjárt gondoltam, én azért hivatalok a ház elé, hogy meg ne hallja senki más. Kiről beszélsz? Sötét és nyugtalan szavad. Hát nem megmondta két testvér közül Kreón, a másiktól mi egyiknek kiárt a sírt. Eteokrészt, mint mondják, jókos törvény szerint a föld körönnyével takarta el, hogy őt az alvilági istenek között várja tisztelet. De Olimpik kész, mert elmúlt vesztett ügyét. Ilyen parancsolt szét a város népe között, hogy eltemetni, sem siratnia nem szabad, hagyják heverjen ott megkönnyezetlenül a dögmadár kívánatos zsákmányaként. A jó Kreón ilyen parancsot osztogat neked, s nekem, nekem! Ki kell ezt mondanom? Mindjárt jön is, hogy ki még nem tudják talán, azok saját szájából hallják meg, s vegyék a tiltószót szívükre, mert ki megszegi, nyilvánosan fogják azt megkövezni majd. Ez így van! És most megmutathatod, ki vagy. De rég ősökhöz méltó, vagy hitvány utód. Szerencsém eljárni.
Maga kötött vagy boldog rajta, mit változtatok? Gondold meg ezt, velem tartasz, segítesz-e? Hová veszed? Milyen veszélybe légy? A drága testet két kezeddel bírod el. Te mernéd eltemetni őt, aki tilú? Testvérem, ez testvéredet, ha nem követsz. De senki árulásul engemet nem ér. Itt volt, Schweitz. Attól, mi engem illet, ő sem zárhat el. Atyám, mi megvetetten pusztult el, mikor maga mutatta fel saját földelmes tetteit, s látván kiszúrta két szemét saját keze. A kifes és szülve két név egy személy kötélen végzi szégyenletlen életét. A harmadik csapás két testvér egy napon öngyilkos indulattal pusztulásban ront, s közös halált egymás kezén szenvednek el. Te maradtunk meg csupán, gondolj csak át. Mi vár reánk, ha átalálgyuk Wagnerem a törvényt, egy király kimond hatalma véd, meg kell, hogy ezt is érjük. Mi gyöngenők vagyunk, a férfiakkal nem tudunk megküzdeni, erősebbek. S ha már felettünk ők urak, szót kell fogadni, bármiként is fáj-e szó. Imádnal én az alvilági lelkeket engesztelem, s hiszem, nyerek bocsánatot, mivel ott kényszerűségből tettem csak így, de őrület gondolni. Hát nem hívlak többé magammal. Sőt, ha még jössz is magad, segítséged nem kell nekem. Te légy okos, ha tetszik. Én őt el fogom temetni, s ha ezt teszem, meghalni szép. Istenekkel szembe menj! Én semmit ellenükre nem veszek, hanem a város ellen tenni sincs erő elég. Te tégy, ahogy jónak látod, de én megyek, s édes testvérem fölé sírthatolok. Én szerencsétlen, téged hogy féltelek? Kértem, ne aggódj, intézd csak tenn sorsodat. Csak el ne árult tettedet majd senkinek. Tartsd jól titokban, én is szintúgy titkolom. Á, mit beszélj, csak még jobban gyűlöllek én, ha hallgatsz, mintha mindenütt kikürtölöd. Benned én a szenvedély. De tetszem így is, kiknek élni tetszem. Ha célhoz érsz, de várt, hogy el nem érheted. Ha nem bírom, ráérek abba hagyni még. A lehetetlen célba venni sem való. Ha így beszélsz, meg kell gyűlölnöm tégedet, s halott testvérünk is méltán gyűlölni fog. Hagyj engem dőre elhatározásom, hogy szenvedélyben irány el. Nem szenvedek semmit, mi elcsúlyt. Kik
fiúk után felváltva. Egyikük nem állt a szavát, másikuk megtámadta magát. A város házát, hazáját, lakhelyét és világát. Egyiknek sem volt igaza, hatalmi mámor dölt a trónjáról, lemondani nem tudó szájából. Mint a kígyó pálinka illata, fér pálinka szaga, hulla pálinka bűze. Igazának mámora hajszolta a másikat a haza árulásba. Ahogy más körtét ad el, vagy rabszolgál. Mert mindig a védekezőnek van igaza, mindig az az erősebb, aki gyengébb. Mindkettőnek volt igaza, de az igazuktól nem látták az igazságot, a sorsot, azt, hogy a jog nem tart tovább, mint az élet. Ha látnák, ahogy kreopítéket összefognának, de most már késő, a pokolban nem nyílik lépcső. Fekete lánc figyeléjel a bor Isten jótájához, a feleléshez, legyen béke már, legyen béke már! Jön Krem, az új király, aki fiát adta a győzelemért. Mert mint most áldozat nélkül a harc mit sem ér, olyan, mint a vakolattan tél, ahol a szőlő, ha apró szemű is, vagy a kör, mint a esőben. Hogy kérdesse, amit gondol, az igazság szűk ruhájába bújtatta. Jó férfia. Nagy megrázkódtatás után a várost újra talpra állni engedik az istenek. És én szolgát küldtem értetek, hogy hozzám jöjjetek, de csak ti, senki más. Mivel tudom, míg Lajos trónszéke állt, ti tiszteltétek őt, utána Oidipuszt, s bár elbukott, hűségesek maradtatok, tanácsotokkal támogatva két fiát. De most, hogy íme ők a kettős sors alatt, de egy napon s egymásra törve estek el, szégyenletesebbel, mint testvérkéz ütött, az elbukottakról a vérrokon jogán rám szállt minden hatalmuk, és enyém a trón. Egy-egy emberről bizony mindig nehéz kitudni lelkében, mi gondolat lakik, míg nem mutatja meg törvény és uralkodás. Ki egy egész város felett uralkodik, és nem tart ki, bár az elhatározása jó. A nyelvére a rettegés fékét veti, mindig hitványnak tartottam, s tartom ma is. És azt, aki bármi jó barátot többre tart saját hazájánál, becsülni nem tudom, mert én a mindent látó Zeus legyen tanú. Nem hallgatok, ha látom, hogy leselkedik romlás a polgárokra, üdv helyett. S aki a város ellenségének mutatkozik, az én barátom nem lehet. Mivel tudom, a város ment meg minket is. Hajója még békén halad, barátunk lesz, amennyi kell. Hazánkat így elvekkel én naggyá teszem. És ezekkel egytőről szakadt parancsom is, mit most az Oidipusz fiakra hirdetek. Ezért a városért harcolt Eteoklész, ezért forgatva dárdáját esett is el, s én végtisztességét megadni rendelem, mint illik, s a hős halottaknak kiáll. Te Polinei kész, bár egy test, egy vér vele, mivel hazájas az ősi istenek ellen hozott hadat még számkivetve volt, s a várfokára lángot vetni készen áll, s a testvérvérét inni is űzni, mint rabot, hát város szerte meghirdetni rendelem, hogy eltemetni, s megsiratni sem szabad, de hagyni kell heverjen ott a pőretest kutyák, s a dögmadár undokzsákmányaként. Így tartom én helyesnek.
s míg én itt vagyok, a jók jutalma bűnös kézre nem kerül. S ki jó szívvel van városunk, hazánk iránt, azt életében s holtában megtisztelem. Tetszésed ez, Kreón, Menoikeusz gyermeke, különbséget teszel hűs párkütő között. Különben is csak rajtad áll ítéletet az élők és holtak felett kimondani. Vigyázzatok ti rá, hogy teljesüljön is. Ilyen teherre ifjabb állakat keres. A holttest mellé rendeltem már őröket. Mi tőlünk akkor milyen szolgálatot kívánsz? Hogy engedetlenséget meg ne tűrjetek. Biztos halálba menni senki sem volt? Az várna rád! Mégis, ha nyerni van remény, saját vesztébe is rohan sok vakmerő. Nem mondhatom, hogy fürgék lábaim, s a nagy futástól hagy kitálni lélegzetem. Sőt, megállni késztetett a gondolat, már azon voltam, hogy visszafordulok, mert megszólalt a lélek bennem. Szólt ki így, szerencsétlen hová, kifüntetés elé. Majd nem sietsz, a más úgy tudja meg Kreón maradja téged, akkor is csak megtalál. Ezzel tűnődtem, meglassítva lépte, és így a kis távolság is hosszúra gyúlt. Végül mégis győzött az, hogy eljövök, és elmondom bármilyen kevés, amit tudok. Számomra is még megmaradt az egy remény, hogy semmi más nem érhet, csak mi végzetem. Mi baj, hogy így elveszted bátorságodat? Először aggódja, miért rám vonatkozik. A tettes nem vagyok, s nem is láttam ki volt, ezért büntetni engemet nem is jogos. Síkertelés ez. Körben jár a tett körül a szó, de annyi látszik, hogy nem jót hozol. Félelmetes tett hírét, hozni is nehéz. Ne szólj tovább, nehogy magadra von dühöm, s fénységedre balgának találjalak. Hisz tűrhetetlen szóbeszéd, amit beszélsz, hogy így halottan istenek törődjenek. Talán meg is tiszteljék, még mint jó tevőt, hogy eltemessék azt, ki oszlop csarnokuk, s a szentély szobrait jött el felgyújtani, a földjüket, s törvényüket tiporni el. Vagy istenek jutalmaznák a bűnöket? Nem! Nincs ez így. Hanem régóta vannak itt oly férfi, akik ellenem lázítanak. Titkon rázzák fejük, és nem hajtották nyakuk törvényeim jármába engedelmesen. Azok voltak, már látom én világosan, akik ezt megtenni felvéreltek másokat.
Mert nincs a pénznél emberek közt nagyobb gonosz. Miatt a városok pusztulnak el, s miatta lettek emberek földönfutók. Aljas tettekre ezt tanít. A lelkeket miként, ha megcserélné, jót gonoszra vált. Az embereknek megmutatja, hogy legyen minden lépés Istentől elrugaszkodott. Hanem kiket pénzvágyuk erre vitt. Tudom, jön még idő, hogy meglapolnak tettükért. Addig, ha még ugyan Zeuszé a tisztelet. Jegyezd meg jól, amit mondok, és vedd eskünek. Ha azt, ki végbe vitte ezt a temetést, meg nem találod, és elém nem hurcolod. Nem csak halállal vár rád az alvilág, de míg kivallod, élve megfeszítelek mindörtöket. Akkor fogjátok tudni mind, hogy honnan várhatjátok el utalmatok, és hogy mindenhol még nyerni sem kívánatos. Nem kell beszélni, vagy forduljak, s menjek el! Hát nem tudod, hogy várj nekem minden szavat. Fületem vagy lelkemben marad inkább egy szó. Hogyan fáj bánatom? Ó, tettes bátya lelkedet, én csak füled! Világra is fecsegni jöttél csak talán. De annyi szent hogasztetet, megtenni ne! Éves vagy rá, pénzérdelad a lelkedet! Baj, kitörjétéletet, remélsz, ítél balul? Játsszál a szóval. Ám ha nem kerítitek elő a tettest, elmondhatjátok ti is. A kapzsiság csak bajt okoz, ha balkezes. A legjobb volna megtalálni! Csak ne szerencsé volna, hogy meg tudjuk fogni őt! Biztos, csak egy. Nem látok többet engem itt, hiszen reményem felül történt az is, ha most innit az Istenek kivettelek! A légfarok veszélyben! Sok van mit csodálatos, de az embernél nincs semmi csodálatosabb. Sok van mit csodálatos, de az embernél nincs semmi csodálatosabb. Sok van mi csodálatos, de az embernél nincs semmi csodálatosabb. Mondja, ha nem óvatos az ember, szájából az önáltatás kicsap. Bár át kell a tengeren, de szemetét közben a vízbe dobja. Teszik nagy pénteken, és vittyek hány minden ostoba tilalomra. Nem hisz az Istenekben, mert nem fél a törvényük ellenében élni, kiművel földet szebben, a kukoricát a lóerével cseréli. Sok van mi félelmetes, de nincs semmi félelmetesebb. Az embernél az agya beszéd jelez, mégis ott áll a lengő világ pengénél. Tájájájájájá, de az embernél nincs semmi csodálatosabb. Tájájájájájá, de az embernél nincs semmi csodálatosabb. Bum, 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 bum. Sok mester van a földön, de az ember a legnagyobb halálszavunk mester. Mondják, ne küldöljön, és barátja ellen fordul, kezében a fegyver. Azt mondják neki, éljen, és önmaga ellen fordul, kezében a fegyver. A lét forog veszélyben, mert könnyen elveszheti ember rangját egyszer. Ha rosszra tör jót csinál, ha jót akar, abból is könnyedén jó lehet. Az öröklét is kíván, ha megszólal mélyben a lelkiismeret. De ha nem, mi van akkor? Ha az emberben
A tetted ő követte el, a sírnál tetten érdik. Ám hol van Kreón? Mit látok? Nem hihetem, de ha látja szemem, hogyan mondjam? Elá! Nem Antigone! Boldogtalan, a boldogtalan Olympus leáll! Mi ez itt? Csak nem szedted meg a törvényt, a királyi parancsot hallgatagos, ezek fogtak, s ide hoztak! Mi az? Mi fordulat kívánja jöttöme? Uram király! Ember ne esküdjék soha! Szavára cápol új tapasztalás! Magam most hajtogattam csak, hogy többet nem jövök felé se, mert egy bősz vihar történne ám. A meglepő! A cseppet sem remélem, minden gyönyörnél többet ér. Így esett, hogy esküben lennére itt vagyok megint a lányt vezetve. Akkor fogtam éppen el, rendezgettem még a sírt. E küldetés nem kockarodta rám, magam vettem fel őt, most itt a lány, én átadom király idé felette, amit akarsz. De én szabad vagyok, sincs már jogodra, ne ám kiszabni büntetést. Látom, hozod. De hol, és hogyan találtad őt? Mit mondjak még? A férfit ezt temette? Amit mondasz való, nincs benne tévedés? Maga láttam, hogy eltemette azt, aki te eltemeti tiltott, az esenyét veszi! Hogy lested meg? Hogy tudtad tetten érni őt? Elmondok én mindent, ahogy történt. Kemény szavakkal megrémítve mentem innen el. Mentünk. A port a hulláról lesöpreni, és az oszló volt, hát bőrén maradt megint. Majd szélirát ültünk a szikla oldalán, hogy átható bűzét ne hozza rák a szél. S virrasztottuk, és egymásra szórtunk szitkaink, hogy most az egyikük se hagyja el magát. Soká tartott ez így. Mindaddig még a nap fényes korongja nem delehet fejünk felett, és a hőség égetett. De akkor hirtelen a földtől égig örvénylő partforgatak viharzik át a síkon, megcsúfolva várlongját az erdőn, megtelik minden vele a föld, az ég, de kellett úgy kényszerünk, az Isten küldte! És soká tartott a néz. És hogy elmúlt, ott állt már a lány. Keseresen panaszkodott, mint fiogó madár, mikor megtér, s fészként fiogáit meg nem leli. A puszta testet megpillantva, így a lány hangosan feljajdult, s nehéz nagy átkot mondott a kézre, mely megmerte tenni azt. S kezében hozva gyorsan új homokcsomót, magasra tartva szétnívű bronzkorsaját, a hármas áldozattal vette őt körül. Előre léptük, látva ezt. És megfogtuk őt, mint szép, de félelmet nem ismerő vadat. Úgy olvastuk fejére ezt, s a hajnali tettet, de semmit sem próbált tagadni sem. Nekem pedig bár nagy öröm keverbe jut. Kimásztam én a bajból, s ez jól esik. De rosszul! Bajba vinni azt, kit kedvelünk. Ám semmi nem lehet magamnak fontosabb, mint az, hogy én éppen megmentsem bőrömet. S te hás csak itt fejedbe hagyva. Szólj te már! Elvállalod, hogy megtetted, vagy cáfolod? Elvállalom. S tagadni nem fogok soha. Hordd el magad, mehetsz amerre épp akarsz, de már a súlyos vád alól felmentve vagy. De szólj te, csak beszédedet rövidre fogd. Tudtad, hogy ezt megtenni megtiltottam én? Tudtam, hiszen hirdették úton útfel. S mégis törvényemet megmerted szegni te? Hiszen nem Zeus volt az, ki így rendelkezett. S az alvilági istenek között lakó Diké sem szab nekünk ilyen törvényeket. Parancsaidban nem hiszem, hogy oly erő lehet, mely engem, istenek nem változó, íratlan törvényét áthágni kényszerít, mert nem ma vagy tegnap lépett életbe az, de nincs ember, ki tudná, hogy mióta áll. Az istenek nem érjenek rám büntetést. Embertől nem félek, bármi tervet kohol. Azt rég tudom, hogy meghalok. Még akkor is, ha tőled nem hallom. És hatán idő előtt halok meg, én még abban is csak nyerhetek. Hiszen ki annyit szenvedett, miként magam, amíg csak élt, halálában mit veszthet az. Azért, hogy így sors vár rám, nem panaszkodom. De hogyha az, kit szült az én anyám, halott, és tűrnöm kell, hogy nincs ki eltemesse őt, az fájna nékem.
aztán te ez. Cseppet se fáj. S ha úgy hiszed te, hogy lépésem balgaság, csak balga érne balgaságon engemet. Érdes beszédű apja, érdes lánya ez. Már látom, a baj se hajította meg. Még megtudod, kiben kemény az indulat, legkönnyebben bukik. S a vas, ha bár erős, s imént kohó tüzében izzott, láthatod, ridegségében legkönnyebben eltörik. Az abla is kicsi, s tudom, megfékezi Szilajlova vadságát. Az nem is való, hogy fennhéjázva szóljon az, ki szolga csak. E lány a gőgösséget úgy tanulta ki, hogy városunk törvényén tette túl magát. Gőgének az már második próbája volt, hogy bűnös tett után büszkén nevetni tud. Ő lenne férfi, s nem lennék férfi én, ha így kemény dacot hagynék büntetlenül. Testvérem lánya már, a Zeus oltár körül minden rokon között legkedvesebb rokon, a legrosszabb halál elnekerülheti. Húgával együtt, mert én ezt is vádolom. A temetés tervéről biztosan tudott. Hívjátok őt is, ott benn láttam én imént. S feltűnt zavar, s révetek tekintete. A lélek gyakran, mint a tolvaj tetten ért bűntársa, sötét tervek árulója lesz. Gyűlölni mégis azt tudom legjobban én ki, hogyha tetten érik, nagyra van vele. Kezedre adtam, s meghalom. Többet kívánsz? Nem én. Ha ez meg lesz, mindent elértem én. Mit vársz tehát? Amint nekem minden szabad terhemre van, s élet csak terhemre lesz, mint én még mondhatok, neked sem tetszik az. Bizony, dicsőmmelet nem is szerezhetek, mint abban, hogy testvérem eltemettem én. Itt is dicsérének szívük szerint ezek, ha félelem nem volna nyelvükön lakat. A zsarnik sájúzott könnyebben boldogul. Amit csak kedvet tartja, mondhat és lehet. Te látod így, Kadmosz népében senki más. Látják ezek, de annyi tetszésemeles. És te nem szégyeled, hogy másként gondolkodol? Testvérét gyászt viselni, szégyen nem lehet. Hát nem testvér, az is, ki szembe szállt vele. Édes hát testvérem, egy anyámból, egy apám. Iránta hát miért vagy kegyelettelen? Nem vállalhatna egyben azt, ki sírva szállt. Hogyan, ha egyként gyászolsz meg jót és gonoszt? Ki meg van, testvéremhoz, és nem szólva volt. Hazánk feldúlni jött ez, védelmezte az. De mi is, hát ez egy törvényszerű ítél. Egyforma sorsot mégsem nyerhet jós, gonosz. Mi tudja, hát most lesz ez mégsem jós, gonosz. Az ellenségből voltában sem lesz barát. Gyűlölni nem születtem én, szeretni csak! Menj hát utánuk, és őket szeresd alant. De míg én élek, nem lesz asszony itt az úr. Itt jön már a kisebb testvérű, se fél csak könnyezik, szemöldöke eső felhő, szaporázza a lépteit, arca hideg, mint a válat, ha lefelé megy a vak, nem ilyet meg mégis reszket, Isten látta pillanat. Szólj hát, ki mint kígyó csúsztál házamba be, s titkon szívtad vérem, s nem vettem észre sem, hogy trónom két megrontóját táplálom én. Szólj hát! A temetésen részt vettél te is, vagy hogy nem is tudtad, megesküszöl rá. Megtettem én is azt, amit ő mindenben egy szándék vezet. S a büntetést is vállalom. Csak hogy vállalni nincs jogod, mivel te nem jöttél velem, s én nem közösködtem veled. De most egy bajba fogsz, nem leselek veled hajózni egy hajón a szenvedés felé. Kitette volt tanúra az alvilág, de az, ki csak szóval szeret, nem kell nekem. Veled, hogy meg ne hallhassuk veled halott testvérünket megengesztelve így. Kezedre nem osztozott a tedben, most se kér közös halált, elég, ha meghalok magam. De nélküled maradva élnem is, mit én? Kérdezz Kreont, adtál szavára eddig is. Miért bántasz? Nem tettem semmit ellened. Fáj nékem is, ha rajtad gúnyolódni kell. Mégis mit tud én most kedvedre tenni még? Mentsd meg magad, nem nézem én irigyen ezt. Uram, nekem már sorsodat nem oszthatom. Én meghalok, s te azt választottad, hogy élj. Nem mondhatod.
hogy nem figyelmeztettelek. Te itt ezekre, én azokra gondolok. Na látod, bennem szenved egy a tévedés. Vigasztalod, te érzed, de bennem rég halott a szív, halottaimnak tartozom bele. Eszét vesztél-e két leány szemlátomást? Egyik csak most, másik már mióta él. Nem tudja mindig tartani. Te elvesztetted, és önként vállalnád a bajt. Batáros életed mit ér ő nélküle? Őróla már ne is beszélj. Nem létezik. Csak nem ölöd meg te, fiad menyasszonyát! Kívüle is van föld, mely szántásra vár. De nem, ő is úgy szeretne. Más leányt! Ó, kedves Hajmon, téged egy gyaláz atyád. Rossz nő az én fiamnak nem lesz hitvese. Érted? S szerelmedért túl sok beszéd ez is. Mátkájától megfosztott saját fiat. Kettejük Frigyét Hádészon hozza fel. Úgy döntöttél, látom, hogy meg kell halnia. Úgy látom én is. Mit haboztok, szolganép? Fogjátok és figyétek! Mind a két leány szorosra fogva kell őrizetek. Mivel a bátrak is megfutni készek látva, hogy már életükhöz ér az üldöző halál. Szándékát minden másnál többre tartanod.
Azért imádkoznak méltán a férfiak, hogy engedelmes gyermeket neveljenek. Ki szembenéz ellenfelükkel, s tiszteli atyának jó barátjait, sajátjaként. De az, aki engedetlen gyermeket nevel, csak bajt és saját fejére, és ezzel is ellenfeléinek gúnykacajra nyújt okot. Ó, gyermekem, ne add el józanságodat asszony szerelméért, de vésd eszedbe jól, hogy még az ölelése is fagyott lehel, ha rossz asszonnyal osztottad meg ágyadat, köpj át utána, s küld, mint ellenségedet Hádészba ezt a lányt, keressen férjet ott, kezem között bizonyság arra van, hogy ő ellenszegült. Egész városban egy maga. A nép hazugságon ne fogjon engemet, inkább halljon meg ő. Zeuszt, törzse istenét hívhatja már. A tűröm azt, hogy egy rokon a rendet bontsa, mit mer az ki távol áll? Törvényt kísérti. S méghozzá szándékosan, vagy azt gondolja, hogy parancsolhat nekünk, az én helyeskésemmel nem találkozik. Aki királyá tett a nép, követni kell minden szavát, legyen jogos vagy jogtalan, mert fejetlenségnél nincs nagyobb veszély. A városok pusztulnak. Házak általa dőlnek romokba, és baráti fegyverek kicsorkulnak, de hogyha elvállalta a nép fegyelmező hatalmat, az megmentheti. Ezért meg kell a város rendjét védeni. És hogy asszonykéz megbontsa, hagyni nem szabad. Ha meg kell lenni, győzzenek le férfiak. De asszony rabjának nem mondjanak soha. Nekünk, ha meg nem lopta értelmük a kor, tetszett minden szabad. Bölcsen beszélsz, király! Atyám, az emberész Istentől való, s ennél nagyobb kincset képzelni sem tudok. Hogy tán beszéletben hibát találok, én nem mondhatom, és nem is szeretném mondani, de... felmerülhet másban is jó gondolat. És nekem talán előjön az, hogy láthatom, mit is cselekszik, és miket beszél a nép. Mivel tekintetettől fél a nép fia. Nem mondja, mit te nem szeretsz meghallani. De én homályban élek. És kihallgatom, hogyan siratja már a város ezt a lányt. Bár a legjobb minden asszonyok között dicső tettért rútunk kell meghalnia, hisz édes testvérét temette, amikor véres csatában elbukott, s nem hagyta, hogy szétmarcangolja dögmadás falánk ebek. Így tettért aranyutalmat érdemel, mondják! A némasságot meg atyám, kísérje jó szerencselét. Ennél nincsen számomra semmi fontosabb. Jónak atya boldogságával van egy nagyobb öröm, és ennek a boldogunk fia. Csak bár egyetlen elvetőt tennél, már másokos beszélik, meg sem hallgatom. Hát az ki mindig csak saját eszére ad, s úgy véli, hogy másnak nyelve sincs, és lelke sincs, üres fejének gyakran az mutatkozik. Bölcsember az, ki másoktól tanulni tud, és semmi út meg nem teszi túlságosan. Megláthatod, ha jön a téli áradás. A hajlékonyfa el nem veszti ágait, a másik nem hajlik, s kövestül pusztul el. Vagy nézd vihartól vert hajót. A túl erős deszkázat el nem enged, ezt fordítja fes, új ígolyog a pusztulás felé. Engedj a jó tanácsnak, és másíts a szón. Uram király! Ha véleményemet, ha bár ifjabb vagyok, elmondanom szabad, legjobbnak tartanám, ha már minden tudónak szület. Nincsen így. Jó még az is, ha más szavára hallgatunk. Uram király, mindketten jól beszéltetek, hallgass reá, és ő is hallgatni fog rá. Csak nem fogunk öregkorunkra még ilyen ifjú legénykétől tanulni bármit is. Semmit mi helytelen. Ha ifjú is vagyok, korom ne nézd, inkább a szót magát neki. A rendbontók ügyében mersz emelni szót? Gonosztevők mellé ebben sem álltam én. Gonosztevőnek nem mutatkozott el lány? Mi a városban nem ezt keresünk? Talán a néphatározatban mit tegyek? Hogy ez mi életben beszél, nem látod át? E föld királya más, vagy én uralkodom? Nem város
királya birtoka? Ám akkor hét királya puszta költve. Nyilvánvalóan ő bárgyára áldozik. Akkor te mi vagy meg is rágondolok? Gonosz fiú, atyáddal perbe szállni mersz. Mert látnom kell, hogy jogtalanságot teszel. Tekintélyem megóvni volna jogtala? Istenek tekintélyét sértem vele. Gyalázatos beszéd, a nő hálózta be. De így gonoszek hálójában nem jutott. Hiszen minden szava csak ő érette van. Értes, értes, a sír istenek miatt. Asszony, valondja csak nekem nehézet. Te csak beszélsz, más meghallgatni sem kíván. Nem éred el, hogy élje, s hitvesed legyen. Mást is megöl halála, hogyha meghal ő. Még fenyegetni mersz? Te? Engem? Szemtelen! Ennek nem szemtelenség ellen mondani. Ebből is sírva fogsz kihozanodni még. Ha ne volnál, mondanám, hogy nincs eszed. Igen. Hát esküszöm, te nem sokára jössz, hogy így gyalázhatsz engemet tüntetlenül. Hozzátok át a gyűlölt összemét ide! Hajom meg itt mindjárt, a vőlemény előtt! Keres barátokat, akik hajlandók tűrni örökésedet! A vér bűnétől ment legyen. Ott kérje Hádészt, mert az istenek közül csak őt szolgálta, hogy megmentse életét, s ha nem, hát megtanulja végre, hogy milyen hiába volt mindig Hádészt szolgálnia. Lássatok engem, ó hazám polgárai, hogy indulok én
ez az utolsó utamra. Utolszól látva a napfényét, s aztán soha többé. Az egy közös úr, Hádész engem élve hajt Akheron partja felé. Ennyegződ nem értem én. És nekem nem zeng a názdal. Engemet eljegyzett Akheron. Élve indulsz a halálba, nagy dicsőség és nagy bánat. Nem kínzott meg a betegség, nem ültek rád hosszú estén. Fegyver nem ért, gyönyörű vagy, a halál blúz rád még túl nagy. A halál önt fölbe tegyed, se most, se majd legközelebb. A halál egy hosszú kendő, újon gyűrű ajtón csengő. Most a láda az utcán van, hűtőszekrény, hogyha nyár van. Ha pedig tél, akkor zokni, mégsem tudod majd megszokni. Hallottam, hogy pusztult a szegény Frégni a Vesziklósz magas ormán. Kit a durva, kemény kőszikla, akár a borostyán nőtt körül. A hó meg a záporeső veri egyre, míg maga is megolvad, s szomorú szempillája alól a könyv a nyakára özönik. Ő hozzá hasonlóvá tesz engem a sors. Akit élve sírba zárnak! Megkérdi, hogy feltámad! Akit folyton lépbe dobnak! Reggel. Még gúnyolnak is eggemet. Ó, halljátok, istenek! Megvárnád legalább, amíg eltűnök, s ne a szemembe mond! Ó, hazám! Kincses hazám, polgárai! Férfiak! Ó, jaj, Viké forrásai! Tébeligetében szép szekerek! Legyetek titanuk, hogy nincsen ki megsirat, s miféle törvény kényszerít ismeretlen sírom sziklabörtönébe engemet. Én nyomorult kit az élők kivetettek, s nem fogadnak be a holtat. Te választottad a sorsot, létet csomóját megoldott. Apádért halsz, őt követed. Mégse jutsz hozzá közelebb, mert a halál nagy távolság, szirtét hosszát nem számolják. Ahhoz nyúlsz, ami legjobban fáj én nekem, balsorsa atyának, mindnyájunknak, a dicső labdakidák súlyos végzete. Ó, jaj! Átkozott nászárnya anyámnak, melyben önfiát fölelte az én szegény apámat, s én nyomorult, én lettem a gyermekük. Átok alatt, názból kimaradva megyek magam is a közéjük. Ó, jaj, átkozott nászárnyra találtál, testvérem! Apám! És engem sújtasz még a halálod túl is! Messze mennél, most már látod a végéről a világot, mert az pontosan akkora, ahogy szól a király szava. Látod végre, mi az ábra? Látod végre, mi az ábra? Bátor voltál, de hiába. Bátor voltál, de hiába. Nem kell kard vagy tőr ellened, a puszta semmi közeleg. Már se kísér. Názdag se kísér.
nyomorú turgurcolnak el. Vár ez az út, és nekem szegénynek már a nap szentséges fényét látni sem szabad soha, és nincs barátaim között halálomok ki, könnyedelj! Mit gondoltok, ha meg lehetne váltani a halál gyalgazással? Véget érne? Még mindig nem vittétek el? Leboldozott sír barlangjában tévedünk, parancsolom, hagyjátok ott magára, s halljon meg, ha kell, vagy éljen bár, és ülje titkos lakziát, mert vérbűnért, ha én magamra nem veszek! De nem tűröm, hogy egy nap süssön rám, s rá! Saját kezem megmosdatott, és adott rátok halott idézt, és a sírfölött áldoztam is. Polümeikész, azt is, mit szenvedek, te érted szenvedem. Bár az ki józan csak helyesítettem, hiszen lett volna, bár gyermekem halott, vagy volna férjemé az osztogol, tettem a várossal talán nem szállok szembe én, hiszen a férjem helyett másik férjemmel, és ha elvesztettem más férjemtől gyermekem, de hogyha Hádész, rejti már apám s anyám, már nem születhet testvérem többé soha. Ez volt a törvény, mely mindenki más fölé téged helyez. De bűnnek tartja ezt Kreót, testvérem, s vakmerő gonosznak engemet. Most megragad kezednél fogva, és elszakít az élettől, mert nász tiét. Már nem fogok itt testül elni. És táblán így jelnek. Az Istenek melyiktől tényét hágtom át? Hogy nézek már az Istenekre én szegény? Miben remélhetek, ha így jutalmazták meg jámborságomat? Ha mégis Istenek szemében így helyes, szenvedésben ismerem fevétkemet. Ha meg nem én, de itt ezek védkeztek. Csak azt szenvedjék, mit rám mértek, jogtalan! Még most is a lányt az előbbi vihar sodorja magával. Megbánják azok ezt, hiszem, akik elhurcolni haboznak őt. Jaj, már a halál közeledtét jelenti ez szó? Egy szóval sem kitegethetlek, hogy tán-e leány sorsa egyéb lenne. Főbaj földje, atyái városa, ősi istenek, visznek már, nincs haladék. Lássátok, Téval fejedelmei, a király lány az utolsó, mit szemben, s milyen emberek büntetik Istenes életén! Bezártság dicsérete! Maugli, ugyanígy született Róma.
öröklét rád borult. Hiszen mindenkit utolérnek a végzett lasszós lányai, nem véd az öröm, nem fed a bánat. Ketten jövünk, egy szent párra át kettőnk helyett. Vakember útját is szolgálja, szabja meg. Mi hírvén tejreszi állsz? Mi újságot hozol? Elmondom én, csak megbecsüld a bölcs szavát. Hát nem ráthallgattam talán a múltban is? Ennek köszönt a jól kormányozott hajó. Elismerem, bár én szenvedtem érte meg. Légy most is észnél, mert beret van élen állsz. Mi baj? Hideg futárt, ha szád szólásra nyit. Majd megtudod, ha végig hallgatod szavam. Ülhén a megszokott madár leső helyen, ahol fölöttem minden madár elrepül. Egyszerre ritka hang ütötte meg fülem. Vak hangzavar. Így jobbnak izgatott rajok. Éles karokkal megy madár ellen madár. Meghallom én szó szárkapásokat, elhívlök. És mindjárt az oltárhoz megyek. Tüzében újja lett keresve. Ám a füst közül Hephaistos lángja nem hagyom ki most. A combok sírja hangban olvadok. Röcskölve sikkelek, magasra felcsapó epét, szétszóra tűz a forró sína. A combokon már a hús is szétfolyik. Egy gyermek itt, mindenről tájékoztatott. Így tudtam meg, hogy kárba ment az áldozat, mert engem ő vezet, mindenki mást megint. A város! Ezt a bajt miattad szenvedi, mert abban vannak telve, mint a szent helyek, hogy több madár, sebek zsákmánya lett szegény, ki elbukott a harcban, Oidipus fia, ezért nem kell oltárainkon áldozat az isteneknek, s a tűz hiába ég, s nekünk már jót sem jelent madárhozók, mert ember vérével lakott jól mindegyik. Ember vagy te is, és nincs ember, ki még nem tévedett soha. De tévedett bár, sorsa nem reménytelen, ha bajba jutva nem makacskodik tovább, s hibáját jóvá tenni, jó tanácsra hajt. Az ünítség nyomán csak bal sikertere. A holtat hagyd nyugodni már, s többé ne bántsd. Ki úgyis meghalt, azt minek megölni még. Csak érdekedben mondom ezt. Hallgass, Reá, a jó tanácsot meghallgatni jóra visz. Te vén ember, te! Mint a célt a céllövök, mind célba vesznek engemet! Próbát teszel rajtam, de is mesterségeddel. Rég tudom, megalkudott fejem fölötte sok kupát. Szárdész borostán tövén kalmárkodjatok, ha minden áron nyerni kell. És India halanhegyén, de el, de megnőtt nem fogja soha senki! Akkor sem, ha szent sasok jönnének őt Zeus trónjához ragadni fel. Hogy átkot hozna ránk, attól sem félek, én is temetni nem hagyom! És olyat sem képzelek, hogy istenekre emberről szállhatna szenny. De sok hatalmas ember elbukott öreg, csúfos bukással,
mert abból hasznot lennél, hogy szép szavakba rejti csúf szándékait. Aj, ki van, ki tudja még az emberek között? Na, mondd ki át, míg összhelyet tudsz már megint. Hogy a legnagyobb kincsünk a bölcs megfontolás. Meggondolatlanságnál nincs nagyobb hiba. És űröd mégis azt, hogy ellepett e kóra. A jósnak nem kívánok ellenfogni. Hibás teszel, azt mondod, hazudtam én. A pénzt szerette mindig mindenütt a jós. Sosan tudok, gyalázaton nyerészkedünk. Nem tudnád, hogy királyodat szidalmazott? Hisz jóslatod szerint lettél király. Jósolni bölcs, de vasság kedvelője van. Te kényszerít ezt titkomat kimondani? No hát beszélj. Éppen csak, hogy hasznot ne várj. Hogy ebből tőled várhatnék? Nem gondolom. Mert engem meg nem vesztegethet semmi szó. Figyelj tehát minden szavamra. Nem soká fog körbejárni pályáján a napszegér. S te adni fogsz az ágyékodból származó fiakból egyet váltságul holtakért. Nem mivel ötted azt kifen járhatna még, aki élő lelket sírverembe zártad el, s ki alvilági istenekhez tartozik a holtat, eltemetni meg nem engeded, pedig nincs már hozzá jogod, s az ígér világába sem tartozik. Te ellenük támadsz! Elégyszak lesengednek reját! Az istenek küldték ki őket ellened. Saját bűnöd szerint mérnek rád büntetést. Figyelj tehát minden szavamra és ítélj magad, pénzért beszélek én. Mert házad, csak hamar a férfiak s a nők sírása tölti be. Mert minden városban bosszújuk kell zavart, hol embert marcangolhat szét a vad, s az el, s a szárnyos tökmadárhoz átkutott szagot, a rét felül a szent város falat közé. Irányítok nyilat. S tudom, bizton talál. S te elfutnál, de nincs hová. Most gyermekem, vezess már engemet haza. Ez meg tühét, ifjabb a kopróbáljuk. Szoktassa csendesebb beszélt az ajkait, és józanabb legyen, mint most mutatkozik. Elment, uram, s itt hagyta szörnyű jóslatát. Pedig habár sötét vagyunk fehérré vált, nem emlékszünk egyetlen egy esetre sem, hogy jóslatával ő hazugságban van. Én is tudom! És ez megzavarja a lelkemet. Engedni oly nehéz, de mégis súlyosabb, ha ellenáll az ember és romlásba jut. Most légy okos, Kreón! Menoikeusz gyermeket! Mit kell hát tenni? Szólj és én rád hallgatok. Erre is hamar bocsáss ki verméből a leállás. Szemezel élő naft! Ki már volt a neved? Engedjek ebben is! Valóban azt hiszed? Méghozzá tüsdétó király! Az istenek bosszúja gyors, a bűnt utolérik hamar. Ó, jaj, nekem a szívemnek ellenére van, de hát a végzet ellen nem harcolhatok. Ne bízd ezt másra! Menj hát és tedd meg magad! Ha így van, hát gyerünk! Gyertek, szolgák, elő! Távol s közel ki van, baltát ragadjatok! Amott a domb, ti arra menjetek hamar! Ha elhatározásom így megváltozott, amit magam kötöttem, most feloldozom. Borzadva látom, hogy mindennél fontosabb az istenek parancsát. Halál. Da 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 da
állnak az abrosz alól. Bor és erőm, hárva istene, tér vissza az elhagyott bús világba, nem kell nekünk a király kegye. S legondoljunk a testvérmentő lányra, egy kis bódulat elégett, az igazi mámort megérezni. Öröm, üdvösség felé vezet, saját szőlőföldjén át a semmi. Kik lakjátok Cadmus és Amphion városát? Mit hittek el, még él az ember? Semmi sincs, miért dicsérnem vagy kárhoztatnom lehet. Szerencse. Semmi más, emel, s lesújt megint. Akár a Balsorsói utca, akár jól megy sorot, és ki mondaná előre, hogy mi vár rá. Kreót irigyelettem volna még imént, az ellenségtől megmentette városunk, s Cadmus földjén, egész vidékén lett király, családja is virult, nemes, szép gyermekek, és most mindent elveszít. Hiszen ki nem talál az életben többé egy gyönyört. Úgy gondolom, nem élő ember az, csak élő voltat. Hiába raktad házat kincsekkel tele, hiába vagy király, ha már örülni sem tudsz semminek, ha érte boldogságodat kell adni, minden más, a füst árnyéka csak. Királyainkról mi rossz hírt hozol már megint? Ezért pokol élő kerület. Kit öltek meg? S ki ölte meg? Beszélj! Beszélj! Ajmón halott. Önvére volt a gyilkosa. Hogyan? Rokon kezek talán? Saját kezem! Atyát ítélve el, megölte önmagát. Ajós. Ajóslatot hamar beteljesült. És ti adjátok tanácsot, hogy most ott látom jönni a szegény Euridikét. Kreónnak kütvesét! Hallotta már a hírt, hogy a véletlen vezette el a népét. Ó, polgárom, hallom, róla beszélt. Alig jöjtem ki még, hogy válasz megpróbál keressen, és könyörgéssel néz felé ajtót nyitok, és az áron tartom én kezem, és akkor bajoskat ütöttem el. Ázlókat ért csapásról szólt. Mondjátok meg nekem, akármivel megszoktam már a szenvedést. Király, én ott voltam, és el is fogok beszélni, mint úgy, hogy a hogy is enyhíthetné sorsodat szép szó utóbb hazugságban maradva? Jobban élvezzék. Férjed kísérni voltam én a síkmezőn, ahol kutyáktól harcagolva ott hevelt a meggyalázott holtetem Polidenkész. Keresztutaknak Istenasszonyát, s Plutont imával engesztelve megmosdattuk őt jámbor szokás szerint, és frissen szaggatott olajfalommal fedve hambasztottuk el. Sírhalmot is hatoltunk rá hazája szed földjéből, s már sietünk is tovább a lány kemény halálos nászájhá keresni fel. Már messziről hangos jajszót hall egyikünk, fel nem szentelt átkozott sírbolt körül. Kreón királyhoz fut, hogy megjelentse azt. Már hallja ő is, hallja, ám nem érti még, s vászorogva lép közel, majd felkiált csillalmasan. Balsósra szállt szegény fejem, hát jós vagyok, hát láthatok jövőbe én, vagy jártam-e ennél fájdalmasabb utat. Fiam szavát hallom, szolgák siessetek. A sírbarlangon álljátok hamar körül, s nyílásáról a sziklát gördítsétek el, s hatoljatok be látni, hogy hajmón szavát hallom, hogy gúnytúznek velünk az istenek. Minden reményt vesztett úr, parancsait mi teljesítjük, s a mélyben lett belül a lányra bukkanunk. Nyakát burok feszül, úgy függ. Kötélnek szép fájtlát csodorta meg,
hajmon beléhet csipaszkodva földre, hogy sírtva alvilágra szállt mennyasszonyát, elátkozott nász ágyát, atya tetteit. Ez megpillantva őket feljajdús bemegy, s hangos panasszal így szólítja meg fiát. Szerencsétlen, te mit teszel? Minek vagy itt? Miért akarnátok magad megrontani? Mint Istenhez könyörgök, jár velem, fiam! Atyára vad tekintettel mered, szót sem felel, hanem némán arcába köp, s karját két marokra fogva ellene. Ez fölgesége menti meg, s akkor szegény fiú dühében önmagát pusztítja el. Saját kemlében árt a fegyverét, s a lány magához mondja elvaló karjával is. Örök, storkán hangzó vére felbogyog, s a hófehér arcot bíbor csepp gyöngyözik. Fekszenek. Halott mellett halottja van. Így ült a názád Hádész házában, szegény. Abból bíztatom mégis magam, hogy talán ennyi név előtt szégyente volna megsiratni gyermekét, s házában hűtcserének osztják meg vele a gyászt. Remélem, józansága védi őt. Azt nem tudom, de hangos jajveszékelés sem folytogathat úgy, miként a némaság. Nézzünk utána hát, hogy a folytott indulat nem rejte titkos szándékot szemünk elől. Valóban, amit mondasz. Gyerünk a házba, mert a némaságnak is hatalmas súlya van. Itt jön a király már. Maga hozza, saját keze hozza a bűnjeit. Ahogy a kimondani nem tilos, nem más, maga hozta magára a romlást. Jaj, esztelen rész, amit elkövetett. Hogyan ölt a merevség? Látjátok itt azt, aki ölt, és azt, aki meghalt. Az apát. Jaj, átkozott parancsai. Ó, fiam, én fiatalságot sírtam, jaj, meghaltál. Elszállt az erőcs, nem te, de én voltam, aki megöltelek. Jaj, látom, már későn ismerted föl, hogy mi jó. Jaj, nekem mit szenvedek, hogy megtanuljam. Már tudom, hogy Isten engem vadútvesztőbe vitt, és súlyos kézzel mért csapást az én fejemre, akkor lábbal tiporva boldogságom. Jaj, nekem! Jaj! Jaj, halandó sorsa a bal sors. Uram, király! Thank you.
minden bajból kijut. Csak most hozott kezedben egyiket, de lépj a házba, s ott elődbe tárul új csapás. Hát érhet még nagyobb csapás. Mi vár rá? Meghalt halott fiamnak anyja hitvese. Az oltár mellett friss sebében fekszik szegény. Hádész kikötőjét engesztelni hiába való. Miért? Miért vagy ellene? Rossz hírt, aki hoztál, minek, ó, minek is szaporítod a szót? Halotta törsz meg bele újra! Siratom, jaj, anyámat, fiamat, hogyan ér a halál, a halál nyomán. Immár megláthatod, nem rejti őt a ház. Ó, jaj, szerencsétlen lét. Látnom kell az új csapást. Mi vár reám? Mi balsors várhat még reám? Szegény fiam holttestét fogja még kezem. Szememmel látom már másik halott amut. Jaj, szegény. Jaj, szegény gyermekem. Az oltár mellett frissebbében összehagy, sötétülő tekintetét még fölveti, s Megareus korábban elveszett fiát előbb, aztán meg ezt siratja meg. Véget pedig, mint magzatodnak gyilkosát, megátkozott. Ó, jaj, a rémület ragad magával. Szemtől szembe egemet miért nem ér két élni kalvasa? Ó, én nyomorult. Jaj, nyomorúság csak a sorsom. Az már igaz, hogy halt a holva ellenem, mint két fiat haláláért emelt panaszt. Még azt mondd el nekem, hogyan halt meg, szegény. Keblébe saját kezével vert vasat. Mikor megtudta, mi így szörnyű sors érte gyermekét. Én nem okolhatok senkit sem magam helyett. Én öltelek meg. Én nyomorult. Én! Az igazság ez. Fogjatok gyorsan szolgák, s vigyetek. Ki semmi lettem a semminél. Ha még lehet jóról beszélni ennyi rossz között. A bajt lerázni jó, minél nagyon. Jöjj már, tűnj már a szemembe, legszebb nap, mely legutolsó lesz számomra. Jöjj, és több napot, aztán már ne is érjek utánat. Majd erre is kerül sor. Ám de rád ma még más munka van. A többit istenekre néz. Kimondtam, és tőlük se kérek semmi mást. Ne kérde sem. Mert mi elvégeztetett, halandó ember, azt el nem kerülhet. Vigyétek a céltalan életüt. Akaratlan öltelek meg, fiam. S tégedet is, ó, te szegény asszony. Jaj, merre tekintsek? Az én kezemen minden. Minden balul üt ki. Én rám iszonyú sors méretet. Jó tanácsok, el a hó nézőkre! Önmagad tükre, önmagad fogja, önmagad tükre, önmagad fogja. Ne akar sokat, se túl keveset, se kavicsokat, se hét hegyeket,
legyél csidák, lecsolt se sokat, olyan a világ, néha bónogat, néha megállít. Önmagad tükre, önmagad fogja, önmagad tükre, önmagad fogja. Tiszteld a törvényt, ne a szolgáit, hajolj meg önként a parancsokra. Igazat ne hozz soha másoknak, könyvedben lapozz, ne legyél büszke szándékaidra. Önmagad tükre, önmagad fogja, önmagad tükre, önmagad fogja. Bajkozó könnyen, saját fejedre, ne marad csöndben a létkeresce, a létkeresce, a nem létcsapda, hogyha lehetne, rögtön felfalna. Rögtön felfalna, hogyha lehetne, öregség csendje, fogadj magadba. Thank you.